Szóval ma november 5-e van, a választások napja, és éppen itt sétálunk a Kapitolium előtt. Foglaltunk előre időpontot a Kapitolium látogatására, ezt javaslom nektek is, ugyanis ingyenes a belépés, viszont korlátozott a hely, emiatt érdemes előre foglalni, hogyha belülről is meg akarjátok nézni a Kapitoliumot. Egyébként hatalmas az épület, és valami gyönyörű, szép. Jelenleg egy kicsit nagyobb a készültség, mint úgy általánosságban nyilván a választás napja miatt. Úgyhogy nagyon sok kordon van, de ettől függetlenül be lehet menni, látogatható. Úgyhogy gyertek velünk, nézzétek meg! The threads of time slowly fade away. In every moment that slips through our hands, we're tracing lines we can't understand. Spinning through the past and future, we'll find the threads of time weave us intertwined. Threads of time pulling us near through the silence, through the years, winding roads and broken dreams. We're caught in the fabric of unseen schemes. Threads of time we can't unwind, but in their weave our fates are aligned. In the echoes of what's come and gone. Végeztünk a Kapitoliumban, hatalmas, nagyon szép volt, most pedig eljöttünk a botanikus kertbe, ami itt van a Kapitolium mellett. És ingyen látogatható. Igen, egyelőre nagyon meleg van. Threads of time pulling us near through the silence, through the years, winding roads and broken dreams. We're caught in the fabric of unseen schemes. Threads of time we can't unwind, but in their weave our fates are aligned. In the echoes of what's come and gone, we hear the whispers of a distant song. In the quiet, in the calm, you soothe my fears, you are my balm. A gentle breeze, a soft refrain, your golden touch, it healed pain. Szóval itt vagyunk a Smithsonian Múzeumban, Washingtonban, és mögöttünk, ami látható, Ez a Wright-fivérek által épített első repülőgép. Ez a repülő szállta elsőnek az eget. Egy repüléstörténeti csoda? A rekje? Valami ilyesmi. Az eredeti állapotában hagyták meg a repülőt, csak tartósították, hogy az utókornak is megmaradjon. A múzeum egyébként ingyen látogatható, úgyhogy ha tehetitek, akkor ti is gyertek el és nézzétek meg. Nem csak repüléstörténeti látványosságok, hanem űrtechnológiával kapcsolatos látványosságok is megtalálhatók itt, mint például Neil Armstrongnak az űrruhája is, amivel elsőnek az emberiség a Holdra lépett. Your touch brings everything to life, like a wave that never breaks. Your love surrounds and never fades, a golden light that shines so true. Every touch brings me back to you. Hook and caress, forever near. In your love I disappear. A következő állomás pedig a Smithsonian Múzeum ugyanúgy, csak a Természettudományi Múzeum.
Itt pedig dinoszauruszt fogunk nézni. Meg lehet nézni a nagy T-rex csontvázat, ami az Ithaka Múzeumban filmben is benne volt. Így van. Fragments of grace shining in the dark, little sparks lighting up the heart. In every crack, the light breaks through. Fragments of grace, being me to you. We're broken but holding the space, holding on to fragments of grace. Even in the fall, we learn to fly. In the fragments, we find the sky. Through the cracks, we rise again. Finding grace in every end. Fragments of grace, a quiet Itt dolgoznak a további fosszíliák előállításában a történészek. Rajzolja le, amit éppen lát. $5 millió éves bálnacsont. 400 millió éves fosszília. fragments of grace. Ez is még új, még nincs kiállítva. Piecing together what time can't erase. A Smithsonian Természetmúzeumnak van egy élő lepke kiállítása is. Itt repkednek körülöttünk a lepkék. Fragments of grace shining in the dark, little sparks lighting up the heart. In every crack, the light breaks through. Fragments of grace, being me to you. We're broken but holding the space. Fragments of grace shining in the dark, little sparks lighting up the heart. In every crack, the light breaks through. Fragments of grace. Itt vagyunk a Fehérháznál, rengeteg riporter van már itt, és készülnek az előzetes eredményekre. Fölépítettek pluszban egy kordont az alapvető kerítés mellé, vagy elé inkább. Gondolom ezzel akarják megelőzni, hogy bármi probléma legyen. Az egész Fehérház és a területek körbe van véve, nem egy, hanem 2 rétegnyi kordonnal, lehet látni, mert korábban előkészítették. Valamint a másik oldal, ahol tök jó fotót lehet csinálni egyébként, az pedig építkezés miatt van zárva, szóval ez a legjobb spot, amit meg tudunk nektek mutatni. Igen. Így sétálunk a füvön a Fehérház és az obeliszk között, és nagyon-nagyon-nagyon sok tudósítás megy folyamatosan. Mindenképpen a választási eredményekről beszél. We could run into the wild, feel the grass beneath our feet. Let the moonlight be your guide, just come along with me. We'll find a place by the riverside. Éppen sétálunk át a füvön a Lincoln emlékműhöz. Hatalmas távolságok vannak a különböző látványosságok körül. Lehet bérelni különböző biciklit, meg rollereket is, ilyen elektromos rollereket is, de hogyha van időtök, akkor érdemes egyébként akár végig is sétálni, mert van egy nagyon-nagyon hangulatos atmoszférája ennek az egész környéknek. Just come along with me. We'll find a place by the riverside, far from the noise and the city lights. So giving to love, giving to love, and come down with me by the waterfall.
és eljutottunk idáig. Itt vagyunk. Itt vagyunk Lincoln szobornál. Valami hatalmas, nagyon szép egyébként, nagyon szép emléket nyújt ez a monumentális épület és a szobor maga. Lassan a washingtoni útunk végére érünk, és holnap tovább indulunk. Hogy tetszett a város? Nagyon szép, gyönyörű, hatalmas, monumentális. Igazából egy igazi főváros. Ez tényleg látszik, hogy ezt azért építették, hogy egy főváros legyen, és ez egy olyan égköve Amerikának. Nagyon szép, tiszta, monumentális és gyönyörű. Itt vagyunk még a Lincoln emlékműnél, hallgatunk egy kis zenét, megnézzük a naplementét, és lassan megyünk haza. Baromi jó napunk volt, nagyon fárasztó volt. Majdnem szerintem mindent sikerült, az ilyen főbb látványosságokat sikerült megnéznünk itt Washingtonban, holnap pedig elindulunk Charlotte felé. Úgyhogy valószínűleg a washingtoni kalandunknak egyelőre ennyi, de szívesen visszajönnék még ebbe a városba, hogy jobban fel tudjuk fedezni. Az biztos, ide kéne 3-4 nap, akár egy hét is, hogy minden nap valami újat felfedezés. A Spacer Múzeumnak a felele volt zárva, így töltöttünk ott 1 órát, hogy végig rohantunk mindenen. Nagyon sok múzeum és látványosság van, amit érdemes megnézni, és a múzeumok ingyenesek itt, úgyhogy igazából nagyon megér ide eljönni. Közben itt van egy szaxofonos bácsi is, úgyhogy nem biztos, hogy a legjobb hangfelvételt sikerült összehoznom. Közben a nap is lement, fölkapcsolták a fényeket, úgyhogy elköszönünk, és majd a következő videóban találkozunk. Sziasztok!